Pécsen július 24-én szerdán este lesz a pontott parti, vagyis kihirdetik a felvételi ponthatárokat. Ettől kezdve a diákok albérlet iránti érdeklődése megnő. A kiadó ingatlanok bérbeadása és bérbevétele során fontos adózási szabályokra kell odafigyelni, mondja Barlai Krisztina, a NAV Baranya vármegyei adó és vámigazgatósága sajtóreferense. De vajon hogyan lehet folytatni a bérbeadási tevékenységet? A bérbeadási tevékenységet lehet folytatni egyéni vállalkozóként, önálló tevékenységet folytató adószámos magánszemélyként, és lehet adószám nélkül is simán magánszemélyként. Na, oda kell arra viszont figyelni, hogy a nyilvántartási kötelezettség, az adóelőleg megállapítási és megfizetési kötelezettség mindenkire vonatkozik. Felmerül a kérdés, vajon a bérbeadás során keletkező költségeket hogyan számolhatja el a bérlő? Kétféle költségelszámolást lehet választani, az egyik a 10%-os költséghányad, ebben az esetben a bevételnek a 10%-a lesz költség, 90%-a pedig jövedelem. Ebben az esetben nem kötelező a költségszámlákat gyűjteni. A másik költségelszámolási mód a tételes költségelszámolás, ebben az esetben viszont csak és kizárólag a tevékenységgel kapcsolatban felmerülő, szabályosan bizonylatolt költségeket lehet elszámolni. Barlai Krisztina hozzátette, nem számít bevételnek a lakás rezsijének összege, ha a bérbeadó az igénybevétellel arányosan a tényleges víz, villany, gázfogyasztás alapján hárítja a bérlőre. Amennyiben a bérlő fix összegű bérleti díjat fizet, amelyben benne van a rezsi is, akkor ez az összegbevétel lesz a bérbeadónál, amellyel szemben a közüzemi szolgáltatóktól kapott számlákat érvényesítheti költségként. A kapott bérleti díjat bizonylatolni kell, ezt a következőképpen teheti meg a bérbeadó. A kapott bérleti díjról mindenképpen bizonylatot kell kibocsátani. Ez lehet számla, nyugta vagy pénzátvételi elismervény. Nagyon fontos, hogy ne csak kiállításra kerüljön ez a bizonylat, hanem át is legyen adva a bérlőnek. A bérlőnek is érdeke, hogy minden egyes kifizetett bérleti díjról bizonylattal rendelkezzen. Ezáltal a bérlő nagyon sok kellemetlenséget elkerülhet. A NAV folyamatosan ellenőrzi a bérbeadókat, próbálja kiszűrni a tevékenységüket illegálisan folytatókat. A hivatal adatbázisaiban felelhető adatokat is felhasználják a revizorok a nem jogkövető adózók felderítése érdekében. További információ a www.nav.gov.hu oldalon olvasható.